Jó reggelt, drágaságok, gyertek, készülődjetek velem. Egy gyors get ready with me. Először is egy gyors mink. És kész is, mehetünk tovább a mai napunkra. Jól van, csajosok, akkor induljunk meg a munkahelyre. Au, ez fájt. Na hát ez nem volt jó. Menjünk inkább teleportálva, hogyha nem baj. Sziasztok! Akkor nyomás! Megjöttünk! Ez is a munkahely. Na mindegy! Nem tudom. Ha tudná, hogy örökbe fogadtuk. Mi van?